Üdvözlök újra mindenkit a csatornámon. Én a Magyar Bányász vagyok, és ez egy rendhagyó videó lesz, mert most nem külön egy tutoriált fogok csinálni, hanem egy upgrade-del összekötött tutoriált, mert most a saját rigemben fogom az egyik tápegységet kicserélni. Ebben a rigben két tápegység van, egy 1000 wattos Corsair, 80 plusz goldos, a másik pedig egy kínai 750 wattos, 80 plusz akármilyen, szerintem inkább semmilyen, mint akármilyen. Őről van ott szó egyébként a sarokban. Ezt a tápegységet fogok kicserélni, ez egy kínai tápegység, és az új tápegység pedig ő lesz. Ez egy Corsair TX 750-es, ugyanúgy 750 wattos, ugye? Ez már 80 plusz goldos, tehát ezzel minden igaz, akkor kevesebb áramot fogunk fogyasztani. És ugye itt látjuk a fogyasztást. Ugye ez a wattméter, ez a nagy tápot méri, ez jelenleg 5 kártyát, 760 watt körül ugye. Ez pedig a kis táp, a 750-es, ez most 132 wattot mutat, 132 és felett. Ez, ha minden igaz, akkor a 80 plusz goldossal kevesebb kell, hogy legyen majd. És akkor most fogjunk is hozzá ez a művelethez. Ugye az első lépésünk az az, hogy kikapcsoljuk a rigünket. Ezt két tápnál így szoktam, hogy először a főtápot kapcsolom le, tehát azt, ami az alaplapot is hajtja. És ezután kapcsolom le a másik tápot, ami külön a kártyákat hajtja. Ezt a kiszerelést szerintem fel fogom gyorsítani, hogy ne nézzétek végig, mert itt nincs mit mondani igazából, ki kell húzgálni a kábeleket és ennyi. A másik pozitívuma annak a tápnak az, hogy az már félmoduláris, tehát nem lesz ennyi kábelünk. Ugye a két tápos rendszerhez kell egy ilyen 24 pines elosztó, ezt bedugjuk az alaplapunkba, majd ebben, ahol több kábel van, bedugjuk a főtápunkat, amivel mi akarjuk hajtani az alaplapot és a procit is, majd ebben a másikba bedugjuk a másodlagos tápunkat. Ugye ez a processzornak a kábele, ez most nekünk nem fog kelleni. Mivel most egyenlőre ezt az egy darab 580-as kártyát akarom meghajtani vele, ezért most csak egy kábel dugok be, mert valójában kettőt lehetne vele meghajtani. Persze, ha beleférünk a wattba. Majd a kártyával bedugok ugye ez egy 8 pines csatlakozó kell. Ugye bedugom ezt a 8 pinest. Megnézem, hogy már lenne a legjobb elhúzni ezt a kábelt, lehet, hogy itt erre. Egy kicsit meg cable management később. Hát, mint már így jó lesz. Nagyjából. Ezt bedugjuk. Ugye a Riserünkben csak egy 6 pines kell, azért ezt így szétveszem. Bedugom a 6 pinest, az elég rövidke kis kábel sajnos. Így. És hát elvileg ennyi is, ami nekünk kell. Ugye hát itt most lehetne még kicsit kábel managementelni, de ezt majd később megcsinálom. Úgyhogy próbáljuk is meg, hogy mit mutat a rig. Hát ki is cseréltük a tápot, ugye ez elég gyorsan ment, nem volt egy nagy meló. De a lényeg az, hogy megnézzük, hogy mennyi lesz a fogyasztásunk. Ugye indításkor két tápnál ezt úgy szoktuk csinálni, legalábbis én így szoktam, így működött nekem eddig, hogy először bekapcsolom azt a tápot, ami a külön kártyát hajtja. Majd mikor már a kis táp megy, ugye az egy kártyára látjuk, hogy a Riser világít is. Ezután bekapcsolom a főtápot, ami az alaplapot is hajtja.
Én eddig úgy tapasztaltam, hogy ha ezt fordítva csináljuk, akkor azt a kártyát, vagy azt a kártyákat, amit külön tápról hajtunk, nem fogja látni a rendszer. Ugye én HiOS-t használok, hogyha ide átjövünk a HiOS-ra és rámegyek a farmomra, akkor látom is, hogy már megindult a rig. Ugye egyelőre még nem azzal a hash-sal, amit kéne, hogy lássunk. Ugye 177.300 körül kéne, hogy legyen, de látjuk, hogy látja azt a kártyát is, amit külön tápról hajtunk. Ha most frissítek, akkor most már lassan azt a hash-t kéne, hogy lássuk, ami a valóság, igen. És most ha visszamegyek és megnézem a fogyasztást, akkor az elvileg kevesebb kell, hogy legyen. Igen, látjuk is, hogy ugye 126-ra leesett a fogyasztás, addig 130 fölött volt. Ez pedig ugyanúgy 760 watton megy, mint ahogy eddig is. Közben visszanéztem, hogy mennyi volt előtte a fogyasztás, 132,5 volt. Hát hogyha ebből kivonom a 126,7-et, aztán körülbelül ennyi volt a legmagasabb, akkor látjuk, hogy majdnem 6 wattot meg spóroltunk, illetve, hogyha kiszámolom, itt ha frissítek egyet, akkor látjuk, hogy 31,5 hash-t csinál a kártyánk. Ez a kártyám az melegszik el, de ezt hagyjunk most figyelni kívül, mert azért majd termálpadot kell cserélnem. Ugye látjuk, hogy a lényeg nekünk az, hogy 31,6 a hash-ünk. Ugye itt 74 wattot mutat, de ezt láttuk, hogy a valóságban 126,7. Hogyha ezt most kiszámolom, hogy 31,5, kicsit kerekítsünk lefelé, mert az általában le szokott esni, kevesebb szokott lenni ennél. Ha elosztom 132,5-tel, akkor az 0,23 hash wattonként, de hogyha 31,5-öt elosztom 126,7-tel, akkor az látjuk, hogy az 0,24,8, tehát nem sokat, de valamennyit nyertünk rajta. És hát ez volna a bányászásnak a lényege, ugye, hogy minél kevesebb fogyasztással, minél több hashünk legyen. És hát ez össze is jött a 80 plusz goldos láppal, valóban tudtunk spórolni valamennyit. Igaz, nem sokat, de mégis. Annyit még hozzátennék, hogy a tápegységek azok kicsit kevesebb, mint fél terhelés alatt a legeffektívebbek, tehát ott van a legkevesebb veszteség. A Corsairnak ez a tápja, ha jól tudom, akkor már olyan 93%-ot is le tud adni. Itt még olyan 80 pár százalék körül van az effektivitás. Ugye most ez a terhelés alatt még nagyobb lesz a vesztesége, de viszont amelyik nem 80 plusz goldos táp, hanem rosszabb, 80 plusz bronz, vagy akár semmilyen besorolás, azoknak még nagyobb a vesztesége, azok lehet, hogy a legjobb effektivitásuk alatt is csak 80%-ot tudnak leadni, illetve 80%-os az effektivitásuk. Hát ez lett volna ez a mai videó, ugye ez ilyen saját rig upgrade videó volt egy kicsit, illetve arról pár szó, hogy miért fontos és miért jó a 80 plusz gold, vagy attól feljebb is való tápok, ugye 80 plusz gold, silver, titánium, platinum, nem is tudom, hogy vannak sorba. Ugye minél feljebb vannak a ranglétrán, annál effektívebbek, de én ezeket a 80 plusz goldosokat használom egyenlőre, mert hát ezek olcsóbbak is, viszont elég jó az effektivitásuk. Ha tetszett a videóm, akkor nyomjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, illetve most már van Instagramom és Facebookom, és ott is bekövethettek, a linkeket megtaláljátok a leírásban, vagy ha támogatni szeretnétek azt, amit csinálok, és a jövőben még több és még minőségesebb videókat szeretnétek látni, akkor ezt megtehetitek a Patreon oldalamon, illetve PayPal-on, mind a kettőnek megtaláljátok a linkét a leírásban, és legközelebb találkozunk. Sziasztok! I'm so forward when I miss you. Act so foreign, yeah, you're not cute. Yeah, I thought I'm never gonna ever wreck you, and I promise never gonna ever test you.